Pár évtizedre elmegy az ember, és rögtön átépítenek mindent. Elnézést, jó urak, meg tudják mondani, hol van az igazságügyi palota? Nem tudják. Ne menj oda, kislány! Ezek cigányok, a szemünket is kilopják. Ki vele, cigánylány? Honnan szerezted ezt a pénzt? Ha épp tudni akarod, munkával kerestem. Hazudsz, a cigányok nem keresik a pénzt. Hanem lopják. A lopásban ti vagytok a szakértők. Újat húzol velünk! A kalodában majd lesz időd lehiggadni. Azonnal televízió! Achilles, ül! Ó, annyira sajnálom, uram. Neveletlen ló, rossz vagy. Szörnyű egy alak, az utcán mindig produkálja magát. Szedd már le rólam ezt a lófart! Majd én Móresre tanítalak, paraszt. Nem értettem jól. Hadnagy. Kapitány úr! Parancsoljon velem, uram! Látom, hogy nagyon elfoglalt, de azért elkísérne az igazságügyi palotába. Nyissatok utat a kapitány úrnak! Félre, utat! Félre mindenki! Utat a kapitány úrnak! Te is, takarodj az útból! Utat! Félre mindenki! Gyerünk, Achilles, maradj a sarkamban. Uram! Lassabban. Hagyj időt az ütések között. Különben az új fájdalom eltompítja a régit. Igenis, uram! A délceg főbuszkapitány, aki a kedvünkért hazatért a háborúból. Parancs szerint szolgálatra jelentkezem, uram. Dicshimnuszokat zengenek kegyelmedről. Ügybuzgó szolgálatot várok el egy ilyen remek katonától, mint kegyelmed. Nem fog csalódni bennem. Erre szavamat adom. Remek. Tudja, a kegyelmed elődje sajnos nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. No de se baj, kegyelmed majd rendet vágott, ahol kell. Köszönöm a bizalmat. Nagyon megtisztelő, uram. Gyászos időket él ez a város, kapitány uram. Kemény kézre van szükség, hogy megmentsük az együgyű népet a gonosz kísértésétől. Kísértés? Nézze meg, cigányok. A cigányok nem tisztelnek semmiféle rendet. Életmódjukkal felébresztik az emberek legalantasabb ösztöneit. De én véget vetek ennek. Azért kellett visszatérnem a háborúból, hogy tenyérjósokra vadásszak. Ez az igazi háború, ami Párizs utcáin zajlik. Tudja, én idestova 20 éve foglalkozom a cigányokkal. Egyikkel a másik után. De minden erőfeszítésem ellenére egyre szaporodnak. Tudomásomra jutott, hogy van egy rejtek helyük itt a város falain belül. Egy fészkük, ha úgy tetszik, úgy hívják, a csodák udvara. És milyen intézkedést tervez, uram? Félreérthetetlenül fogalmaz, uram. Kedvelem magát, kapitány. Menjünk! Hív a kötelesség. Mellesleg látott már igazi paraszt ünnepet? Mostanában más dolgom volt. Akkor ez igen tanulságos élmény lesz kegyelmednek. Jöjjön!